Sziasztok, üdvözöllek benneteket az Időinfo Medkép nevében. A frontrendszer, amelynek csapadékzónája lassan komótosan haladt végig az országon, a holnapi nap éjszaka folyamán délkelet felől elhagyja a térségünket. Bár ennek intenzitása javarészt mérsékelt, gyenge eső, esetleg szitálás, így is több helyen eshet 10 mm fölött. A hőmérsékletek a sok felhő hatására viszonylag kiegyenlítettek lesznek, a leghidegebb Sopron környékén lehet 6-7 fokkal, még a délkeleti ország részben 11-12 fok körül várhatóak a minimumok. Holnap napközben sem várható érdemi emelkedés a hőmérsékletekben, köszönhetően egy hidegfrontnak. A maximumok 8 és 13-14 fok között fognak alakulni. Az ország középső vidékein gyenge, esetleg mérsékelt szél várható, a Kisalföldön, valamint a nyugati ország részben és a Tisza vonalában előfordulhatnak élénkebb, akár erős lökések is reggel. Délutánra a szél jelentősen veszít erejéből, péntekre az ország közepén szinte teljesen meg is áll. A jelentősen felgyülemlett párásság, a kisugárzás, valamint a péntek reggelre kiderülő égbolt és a szélcsend hatására az ország északi részein alacsonyra süllyednek a hőmérsékletek, néhol akár a fagy sem kizárt. Az északi középhegység, valamint az Alföld északi részeinek térségében a köd is újra előfordul. Vezessetek majd óvatosan. Ezekből a ködfelhőkből, valamint a felszálló réteg felhőből szitálás még előfordulhat, de csapadék pénteken már nem várható, viszont a hőmérsékletek pár fokkal elmaradnak az eddig tapasztalt értékektől. Ha tetszett a videónk, feliratkozásoddal támogasd a munkánkat. Az előrejelzés létrejöttében partnerünk volt a Dekor Express. Köszönjük!